Pokol hercege. Sötét, hosszú folyosó vezette a fiút az úti céljához. Közvetlenül a cellák mellett haladt el, s hallotta, ahogy bentről üvöltöttek az emberek. Segítségért kiáltoztak. Tisztában volt azzal, hogy ki akartak szabadulni, ám semmit sem tehetett az ő érdekükben. A saját hibájukból kerültek oda, és nem szökhettek meg. Lehetetlen lett volna onnan kijutni, kivéve, ha akadt egy hűtlen személy a cellán kívülről. De árulásra senki sem vetemedett volna közülük. A szörnyű következmények elrettentették őket. Nem mintha azt tartotta volna vissza az őröket. Ennél jóval egyszerűbb volt a magyarázat. Szimplán csak nem érdekelte őket a foglyok sorsa. Ahogy az ott sétáló fiút sem. Már régen nem érzett semmit, ami emberinek lett volna mondható, így hiába haladt el annyiszor a cellák sokasága mellett, a szeme sem rebbent meg. Sokkal egyszerűbb volt így élnie. Az emberi érzelmek csak legyengítették volna, s ebben a világban nem engedhette meg magának a gyöngeséget. Túl könnyű célpontot jelentett volna a riválisainak. S mellesleg nem is vágyott az érzésekre. A hosszú folyosó végén megtorpant. Egy hatalmas, masszív fajtó állta az útját. Csupán ennyi választotta el őt attól, akihez jött. Nem kellett volna más tennie, csak kopogni, majd benyitni. De nem mozdult egyik végtagja sem. Szinte lefagyott. Tartott egy kicsit a főnöke reakciójától. Nem éppen az a könnyen megbocsájtó személy volt. A hiba az nála egyenlő volt egy végzetes húzással. Legalábbis a legtöbb alattvalójával ekképpen járt el. A fiú remélte, hogy a korábban leszállított információja ért annyit, hogy megkímélje őt a főnöke. Hiszen már így is annyi ajándékot kapott tőle az évek során a férfi, hogy nem is tudta megszámolni. Amikor végre magához tért, a fiú kopogott, majd kitárva a hatalmas ajtót belépett rajta. Csupán egy nap telt el azóta, hogy ott járt. Ám mint mindig, most is ámulva nézett körbe. Hatalmas teremben találta magát, s középen ott volt a trón. Akihez jött, általában azon helyezkedett el, hiszen olyan magas pozícióban volt. Csupán egyetlen egy valaki állt felette, de őt még nem sokan látták, és csak azzal a férfival tartotta a kapcsolatot, akihez most jött. Kiáltás hangja rázta meg a nagy helyiséget. A srác az aj irányába fordította fejét, és meg is látta annak forrását. A terem másik végében, a sarokban egy férfi térdelt a földön. Mellkasa véres volt, arca megviselt. Látszott, hogy megkínozták jó néhányszor. Mégsem látszott rajta sem kétségbeesés, sem megadás. Különleges fogoly lehetett, ha ezt még nem érték el nála. A férfi mögött volt egy dolgozó, aki azt a láncot fogta, aminek a végén a megkínzott kezei voltak összeláncolva a háta mögött. Az a személy, aki pedig addig a kínzást végezte, most felállt és hátrafordult. Elégedett, démoni vigyorral nézett a fiúra. Á, hát újra itt vagy. Elnézést, hogy zavarom, Baltazár. Uram, Emily Carterről hoztam új információt. Kezdett bele a fiú, de Baltazár csendre utasította. Intett a szolgájának, aki értette a célzást, és ki is vezette a megkínzott férfit a teremből. Közben a fiú úgy látta, mintha a vágásokkal teli férfinak megcsillant volna valami a szemében. Reménykedett volna az az alak? Lehetséges, hogy csak egy jelentéktelen dolog volt? Vagy csupán beképzelte saját magának a dolgot? Nem foglalkozott sokat ezzel a kérdéssel, mert miután a két férfi távozott, már csak ő és a főnöke maradt a teremben. Amikor Baltazár ismét visszatért, és elfoglalta helyét a trónon, megszólalt. Nézd el nekem, de muszáj volt kivezettetnem azt az aljas embert. Nem engedhetjük meg, hogy hallgatózzon, hiszen a lány apja. Még a végén reménykedni kezdene. A fiút meglepte az információ. A lány apja? Mégis hogy kerülhetett oda? Hiszen ő egyike volt a jó fiúknak.
Baltazár hogyan volt képes egy ilyen nagy dolgot véghez vinni? A fiú még sosem hallott arról, hogy a rendszert manipulálták volna az évezredek során. Nézz el nekem ezt a kérdést, de kíváncsivá tett. Mégis hogyan érte el, hogy Carter ide lekerüljön hozzánk, és ne fel, ahova eredetileg jutott volna? Baltazárt nem zavarta a kérdés. Sőt, láthatóan még örült is annak, hogy elmagyarázhatja valakinek a sikerét. Elégedett mosollyal az arcán, mondta el örömtelien a fiúnak, amire rákérdezett. Nagy nehézségek árán sikerült őt megszereznem. Ebben persze közrejátszott nem csak az én szerény személyem, hanem urunk befolyása is bizonyos személyekre. A megfelelő kapcsolatokkal bármi elérhető. De csak korlátozottan, nehogy a fentieknek feltűnjön. Az alattvaló mélyen bólintott. Kerülte a szemkontaktust felettesével, nehogy az belelásson a lelkébe, és kiszagolja a pillanatnyi gyengeségét. Szerencsére ez elmaradt. Ám még nem lélegezhetett fel, ugyanis Baltazár nem feledkezett meg a fontos hírről, amit hozott neki. Na, de mondd, mi van a lánnyal? Kérdezte Baltazár a fiút. Hangjában a reménykedés keveredett az érdeklődéssel. A legjobbra számított alattvalójától. Vagyis, jelen esetben a legrosszabbra. Az ifjú térdre rogyott, majd fejet hajtott főnökének. Az a helyzet, uram, hogy még életben van. Amint kimondta ezen szavakat, éles fájdalom hasított testébe. Leírhatatlan volt ez, mint valami méreg, ami egyszerre ért el minden porcikáját. Baltazár volt ennek az okozója. A dühét a fiún vezette le. Az összeszorította a fogait, majd felnézett a trónon ülő arakra. Micsoda? Kiáltott fel embertelenül mély hangon Baltazár. Hogy lehetséges ez? Abba maradt a fájdalom. A fiú nagyokat lélegzett. Azonban nem tétovázott tovább. Úgy gondolta, itt van az esélye, hogy mindent megmagyarázzon. A pokolkutya majdnem elkapta, de akkor egy szárnyas kimenekítette őt a házból. Nem tudott már mit tenni. Baltazár az állát dörzsölgette. Úgy tűnt, mintha azon gondolkodna, hogy mit tegyen a fiúval, amiért ilyen hírt hozott neki. Sorsa bizonytalannak tűnt. A férfi még sosem mutatott ilyen érdeklődést egy lány iránt sem. Éppen ezért a fiú tudta, hogy a hibájáért súlyosan meg kell fizetnie. Egy vezérnek példát kell statulálni a többiek előtt. Ezért tudod, hogy meg kéne büntesselek, nem csak téged, de a dögöt is, intézte a fiúhoz szavait. Persze, uram, tisztában vagyok vele, de a kutyának már adtam eleget. Baltazár felállt a trónról, és a fiatalhoz ment. Lassú, mégis tiszteletteljes lépésekkel közelített felé. Mielőtt azonban bármit is tehetett volna a fiúval, azt hangosan felszólalt. Uram, lenne egy javaslatom. A férfi lefagyott, s szótlanul várta, hogy mit ad elő a fiú. Még nem kell megölni a lányt. Felhasználhatjuk őt, hogy elvezessen minket a fegyverhez. Ha jól tudom, az apja semmit sem mondott el neki, és nincs meszteni valónk, ha megpróbáljuk. Baltazárt meglepte a fiú bátorsága, de ugyanakkor kedvére való volt. Ahogy végighallgatta az ötletet, átgondolta azt néhányszor, és egyre jobban tetszett neki. Elképzelte annak megvalósulását. Látta maga előtt, amint véghez viszik, és így ő megszerzi azt, amire oly régóta vágyott. Akkor pedig senki és semmi nem állíthatja meg. Nem lesz ellenfél, aki szembe merne szegülni vele. Ördögvigyor ült ki az arcára. Elégedetten nézett le az ötletgazdára, akit most felállított a földről, és megveregette a vállát. Legyen, de te fogod ezt véghez vinni.